Egy kiaszítet fogunk most szétszedni. Ajtókilincset. Két szerszám kell hozzá. Egy ilyen. Kinyitjuk az ajtót. Szépen lefeszítjük. Itt van lefeszítve. Elkezdjük ezt kicsavarni. Addig csavarjuk, amíg nem lesz jó. Ezt ki kell így húzni. Visszavesszük ezt a szerszámot. Itt alul van egy ilyen kis pöcök. Ezt benyomjuk. És elkezdjük egy szépen így rezektetve, így leszedni. Így lejön. A pöcök. Kihúzok a kilincset, szépen így rátartok előre. És ki is jött a kilincs. Aztán már csak ezek a műanyag kis tömítések vannak. Szépen aláfeszítünk. És aztán kiszedhetjük a zárbetétet is. És leszedjük ezt a műanyag kis tömítést. Óvatosan. Kész is.